Szóval ez az Espego. Az, aki harcban áll Gerivel a bestiájáért? Igen. Veszélyes alaknak tűnik. Az nem kifejezés. A Dual Disk információja szerint ő is alkalmazza a vérfertőzéses méregrendszert. De jó ég! Ez szörnyen hangzik. Az meg mi? Ha egy párbaj elején alkalmazza, a félnek, akinek az életpontja eléri a nullát, a Dual Diskje aljában beaktiválódik egy méreggel átitatott fémszál. Hasonlóan kell elképzelni, mint a vércukorméréshez használható eszközt. A méreg gyorsan elkezd a véráramban haladni a szív felé, és amint azt eléri, a test azonnali halála következik be. Úristen! Ennek tudatában nekem már elmegy a kedvem, hogy bárkivel is játszak innentől. Ennek egyáltalán mi értelme? Gondolom, ha az egész élete múlik egy párbajon, sokkal nagyobb motivációval harcol, nem? Csak azzal nem számol, hogy ezzel az ellenfele életével is játszik. Szóval a bestiák örökösei képesek belelátni az emlékzárakba. Ezek az információk rajtam kívül senki másra nem tartoznak. De mi történt ezután? Hogy került mégis hozzád ez a pakli? Nem bírsz a gyermeki kíváncsiságoddal, ugye? Természetesen azonnal őt okoltam és rátámadtam. Lister, a feleségem nem volt otthon és sehol nem érem el. Mondd, hogy az ő eltűnéséhez nincs közöd. Nyugalom, Espego. Jó híreim vannak. A pakli, amin már oly régóta dolgozom, végre elkészült. Mit keres itt Szitu neve? Sajnálom, Espego, de ahhoz, hogy ennek a paklinak a fő fúziós lényei létrejöjjenek, fel kellett használnom az összes hozzád közel álló szemét. Sajnos a módszer, ami szörnyeket csinál belőlük, úgy tűnik, hogy végez is velük. De amint tudok, keresek rá megoldást. Olyan kártyát csináltál a barátaimból és a feleségemből? Ugye tudod, hogy most megöllek? Rossz ötlet volt ellenem fordulnod, Espego. Így a neked szánt paklival foglak kivégezni téged is. Ki tudja, talán belőled is kártyát csinálok. Lister egy őrült alkimista volt. Így ehhez méltó módon egy hatalmas robbanással lett vége mindennek. Kihasználtam a pillanatot, hogy hátraesett, és ellene fordítottam azt a módszert, amivel ő csinált másokból kártyákat. Ezt érdemelted. Így lett teljes a pakli, és így született meg a pakli kulcsa, Alistair. Hihetetlen. Egyszerűen nem térek magamhoz. Te viszont, hogyha ennyire agresszívak, akkor hogy lehet, hogy te ilyen jól használod őket? Amint azt láthattad, a kártyákban ott vannak a barátaim lelkei. Így álltak rajta bosszút. Nekem csak azért engedelmeskednek, mert tudják, hogy megtalálom a módját, hogy visszahozzam őket. A cél, ami vezérel, komoly háttérrel rendelkezik. De ez nem ad okot arra, hogy másoknak ennyi szenvedést okoz. Na de elég a drámából, ne zökkents ki! Elysiumnak van egy nagyon különleges képessége. Ha eltávolítok a pályámról vagy a temetőmből egy invoked szörnyet, eltávolítja a te összes olyan szörnyedet is, aminek ugyanaz az attribútuma. Elysium pedig egyszerre mind a 6 attribútummal bír. Ez nagyon nem jó. Ez még nem minden. Aktiválom az Invocation-t, hogy kivonjam a temetőmből az Alistairt, a tiedből pedig a szél attribútumú Stardust Dragon-t. Fúziós idézés! Jelenj meg! Invoke! Raijin! És most az Invocation effektjével Alistairt újra visszaveszem a kezembe. Kivonom a temetőmben levő Fusion Substitute-ot, hogy a Cocytuszt visszakeverve húzhassak egy újabb lapot. Mivel támadni nem tudok, Magellanikát egyenlőre védelmi állásba fordítom. Te jössz. Te próbálsz csak védekezni, de lássuk, az én védelmemen átjutsz-e? Húzok! Hát, ezzel a lappal még nem. Te jössz.
Kör elején a Sinister Serpent visszajön a kezembe, de nem marad sokáig. A mezővarázslapommal eldobok, hogy kikereshessem a pakliból a harmadik Fusion Substitute-ot. Megidézem Alistert, akinek az effektjével újra kézbe veszem a pakliból az Invocation-t, amit aktiválok is, hogy kivonjam az Alistert és a temetőben levő Lava Golemet. Fúziós idézés. Jöjjön hát az utolsó Invoked lény. Jelenj meg! Invoked! Purgatrio! Hé, te seggfej! Az ismerőseimnek, akik eltűntek, mind veled találkoztak utoljára. Mi a fasz csináltál velük? Kíváncsi vagy rá? Akkor győzz le párbajban. Te rohadék, hogy jött ki ez a szarkóból? Mi a neved? Pörzs vagyok. A piromán. Igaz? Így van, és most égni fogsz! Lister? Már 3 ismerősömnek is nyoma veszett. Az emberek emberrablást emlegetnek. Azt mondják, te állsz mögött. Igaz ez? Az emberek mindig másra fogják az ilyeneket. Fogalmam sincs, ki állhat-e mögött. Purgatrio támadópontjai minden általad irányított lap után 200 ponttal nőnek. Ezen kívül minden általad irányított szörnyet meg tud egyszer támadni. Aktiválom az Invocation második effektjét. Visszakeverem a pakliba, hogy a játékból kivont Alistert visszavehessem a kezembe. Végezetül egy lapot fordítok le, és átadom a kört. Fordítok egy lapot és kör vége. Egy köröd maradt. Sinister Serpent visszajön a kezembe, de eldobom, hogy újra kikereshessek egy Polymerization-t. Majd 4 lapot fordítok le, és átadom a kört. Kíváncsian várom a nagy visszatérést. Hogy szakadna rá az ég arra a szerencsétlenre. Miért voltam ennyire hiszékeny? A rohadt életbe. Viktor, a neved sugározza sikeres jövőt hullámait. Meg kell tenned az első lépés, mielőtt túl késő lesz. Nézd, a paklin túlságosan is a szerencsére épül. Nem lenne vele esélyem egy ilyen bajnokságon. Ki tudja, mennyi jó játékos játszik ott. Túl sok benned a kétel és az aggodalom, de akkor fogadj el tőlem 2 dolgot, ami motivál. Na hát, ez aranyos, de sajnos az én egyes szintű paklinba nem illene. Igen, tudom, ezt a kártyát kezeld amolyan kabalaként, amíg melletted van megállíthatatlan győzelem sorozatban lesz részed. Bírom, hogy hiszel ezekben a babonákban, de tudod mit? A kedvedébe elteszem, hisz a típusa és az attribútja stimmel, úgyhogy majd csak jó hasznát veszem. A másik dolog pedig itt volna bent. Amint végeztél a bajnoksággal és hazatértél bajnokként, megkapod a szívem, és közösen felépítjük mindkettőnk legszebb jövőjét. Csenge, hagyta magam átverni. Vajon ezt a szörnyű hibát is láttad előre a jövőmben? Ha most nem húzom az időt ezzel a nyomorékkal, már rég veled lehetnék. Húzok. Ez az. Aktiválom a Darkhold! Ez a lap egymagában megsemmisíti az összes szörnyet a mezőn. Megállom Mekabával. Eldobom neki a Fusion Substitute-ot. Hitte volna. Akkor viszont aktiválom a Burial from Different Dimensions.
A kivont lapok közül visszateszem a temetőbe Stardust Dragont, Unibird-öt és Tribe Infecting Virus-t. Végezetül kijátszom a Dying of the Crewmaster-t, és így visszakapok 1000 életpontot. Erre lapot vesztegetni. Gondolod? Aktiválom az utolsó lefordított lapomat. Balance of Judgment! Ez egy nagyon különleges csapdalap, ugyanis azt tudja, hogy annyi lapot húzhatok, amennyi az én kezemben és pályámon, valamint a te pályádon lévő lapok közti különbség. Mivel te 11 lapot irányítasz, én pedig egyet se, ezért húzhatok 10 lapot. Hogy mi? Eljött az én időm. Aktiválok még egy tuningot, amivel a kezembe veszek egy Junk Synchront, és ledobhatom a paklin felső lapját, ami egy Predaplant Squidrocerra. Most normál idézem. Junk Synchront, amivel visszahozom a lemillelt lényt. Így van egy tuner és egy nem tuner lényem a pályán. Kár, hogy szinkroidézni már nem lesz velük alkalmad. Aktiválom a lefordított lapomat. Furing Kazan! Ezt a csapdalapot akkor aktiválhatom, ha van szél, föld, víz és tűzelemű szörnyem is a pályámon. És mivel Elysium ezt a feltételt egymagában teljesíti, az összes lapodat elpusztíthatom. Mi? Viszont hogy a Squidrocerra arccal felfelé van, amikor elpusztul, az összes szörnyedre rak egy Predator countert. Nem kellenek a számlálóid. Raijin effektjével lefordítom a Squidrocerrádat. Hát jó. Akkor, mivel neked van szörnyed, nekem pedig nincs, így speciálisan megidézhetem a kezemből Kakutuzi. Viszont 4-es szintű lesz. Aztán aktiválom a Monster Reborn. Így a temetőből visszahívhatom Junk Synchron. Ezt a szinkroidézést már nem fogod tudni megállítani. A két szörnyemet összehangolom! Szinkroidézés! Jelenj meg! Black Rose Dragon! Rögtön amint ő megidéződik, a pályán lévő összes lapot megsemmisíti! Két lefordított lapomat. A Quick Booster miatt a Set Rotation-t visszakeverhetem a pakliba, a Phantom Knight Swing miatt pedig Elysium 500 ponttal erősödik és nem fog elpusztulni. Majd mivel elpusztítottad a Quick Boosteremet, a Set Rotation-t, amit visszakevertem a pakliba, újra kézbe vehetem. Végül 2 lapot fordítok le. Elismerem, Gary, ez nem volt rossz. De a legerősebb szörnyem még mindig megvan, és erősebb, mint valaha. A kör elején a Sinister Serpent visszajön a kezembe. Megidézem Elistert, akinek képességével újra kikeresem az Invocation-t. Majd aktiválom a temetőmben levő Fusion Substance-ot. Visszakeverem a temetőből a Purgatriót, hogy húzzak egy lapot. És most Invocation. Kivonom az Elistert és a temetőben levő Black Rose Dragont, hogy újra megidézhessem Invoke Purgatriót. Mivel van 2 lapod, Purgatrió újabb 400 ponttal erősödik. Aktiválom a Grave-ben az Invocation effektjét. Visszakeverem a pakliba, hogy Elistert újra visszavehessem a kezembe. Elysiumot támadó állásba fordítom. És most csata. Purgatrió. Közvetlen támadás. A kezemből eldobom az Elistert, hogy 1000 ponttal erősödjön. Aktiválom az egyik folyamatos csapdalapomat. Spiritual Sword of Revealing Light. 1000 életpontért megfoghatom a támadásodat. Elysium! Támadj! Újabb 1000 életpontért ezt a támadást is megfogom. Ezt már nem fogod tudni sokáig folytatni. Lefordítok 2 lapot, és te jössz. Húzok. Aktiválom a Pot of Cytotomy. Ennek a képessége annyit tesz, hogy visszakeverek 3 különböző típusú szörnyet a temetőből a pakliba, és így húzhatok 2 lapot. Visszakeverem a harcos típusú Junk Synchront, a szárnyas bestia Unibird-öt és az Aqua Tribe Infecting Virus, hogy húzzak 2. Viszont ebben a körben így nem támadhatok. Lefordítok 3 lapot, és végeztem. A lefordított lapjaid miatt Purgatrió tovább erősödik. A köröd végén aktiválom a Heavy Storm Dustert, amivel elpusztítom a Spiritual Swords of Revealing Light-ot és a középső szettelt lapodat. Igaz, hogy Purgatrió így kicsit legyengül, de még így is elég erős lesz ahhoz, hogy egymagában kivégezzen.
A másik lap, amit elpusztítottál, egy spell cooling volt. És így a pakliból leszetelhetek egy quick play varázslapot. Emiatt Purgatrio újra megerősödik. Én jövök. Purgatrio, Elysium, fejezzétek be! Eltávolítottam a temetőből a Spiritual Swords of Revealing Light-ot, így ebben a körben nem tudsz megsebezni. Úgy látszik, ez volt az utolsó mencsvárad. Szetelek egy szörnyet, és te jössz. Így vagy úgy, de ez tényleg az utolsó kör lesz. Most egy nagyon jó húzás kell. Egy mezőlap? Ez nem jó. Ha ezt kijátszanám, simán leszedné a set rotation-nel. Aktiválom a Reckless Greed-et. Így húzok 2 lapot, de így 2 körig nem húzhatok. Látom, tényleg mindent erre az egy körre teszel fel. Aktiválom a Fissure. Ez megsemmisíti a pályán lévő leggyengébb szörnyet. Majd aktiválom a Nobleman of Crossout-ot, vagyis elpusztítom és kivonom a játékból a lefordított szörnyedet. Aktiválom a Necroid Synchrót. Kivonhatok a temetőből egy tuner és egy nem tuner szörnyet, hogy megidézhessek egy Stardust típusú szinkró szörnyet. A Quasarral talán lenne esélyem ellene, de viszont akkor megszegném a párbaj feltételeit. Hogy lehet, hogy most nem hallom azt a piros pulcsis alakot? Micsoda? A 2 legendás bestia a párbajon kívül van. Nem lehet nála a harmadik is. Kivonom a temetőből Formula Synchrót. És Stardust Dragont. Minden határomat túllépem, hogy ezek a csillagok egyesítve megválthassák a jövőt. Vezessen hát a fény útja! Szikra Synchro idézés! Jelenj meg! Stardust Spark Dragon! Elismerem, szép fényes sárkányod van, de mit érsz vele, ha még mindig gyengébb, mint az én Elysiumom? Mindjárt megtudod, Stardust Chronicle Spark Dragon. Menj neki Elysiumnak! Mit művelsz? Emlékszel a lapra, amit neked köszönhetően tudtam lefordítani? Varázslap! Rushly Class 3! Ezáltal a szörnyem kap 700 támadópontot! Stardust Chronicle Spark Dragon is elpusztult, így használhatom a képességét. Egy kibeniselt szinkró sárkányt visszaidézhetek a helyére. Jelenj meg újra Stardust Dragon! És most vele rád támadok! És most aktiválhatom a csapdalapomat. Age of Destruction. Ezt a csapdalapot akkor használhatom, ha ebben a körben már pusztítottam el védelmi állásban levő szörnyetet. Így a Stardust Dragon újra támadhat, viszont aktiválom a Shrinket. Így megfelezem az ő támadópontjait. Ennek meg... Már is megtudod, hogy ennek mi volt az értelme. Mivel egy szörnyem 1500-nál kevesebb sebzést okozott neked. Így aktiválhatom a varázslapomat. Berserker Sword! Eldobom az utolsó lapomat. A Berserker Sword miatt megnézhetem a paklink felső lapját. És hogyha ez egy szörny, akkor sebződni fogsz 500-at. Ez az. Ezután ezt a képességet még 7-szer ismételhetem meg. Viszont hogyha a paklink felső lapja nem szörny lesz, akkor az visszakerül a pakli tetejére, és a képesség véget ér. A paklimban pontosan 7 lap maradt. Nézzük. Ez az. Második. Szörny. Következő. Negyedik. Szörnylap. Ötödik. Gyerünk. Hihetetlen! Ekkora szerencséje senkinek nem lehet! Kizárt, hogy az utolsó lapod is szörny legyen, ha kell 50 életponttal foglak kivégezni! Nézzük ezt meg, ó!
Ezt a paklit még senki nem tudta legyőzni. De te megcsináltad. Megtörted Lister elméletét. Ráadásul az örökséged nélkül. A barátaim iránti aggodalom adja ezt a végtelen mennyiségű motivációt. Erre céloztam azzal a mondattal a párbajunk elején. Ha valódi célvezérrel képes lehetsz a határaid fölé emelkedni. Nem szokásom, de azt hiszem, alábecsültelek. Sokkal megfontoltabb voltál, mint vártam. Én is félreismertelek. Így, hogy láttam, hogy mennyi mindent vesztettél, és hogy valóban milyen erős célok hajtanak. Valamilyen szinten meg tudom érteni azt a szörnyűséget, amiket velünk tettél. Talán, ha ezeket én élem át, én is ugyanezt tettem volna. Geri! Szóval itt voltatok? De legyőzted Espegót? Nyugi, még én is alig tudom elhinni. Espegó. Kételjeim vannak azzal kapcsolatban, amit Zoltánról mondtál. Amikor azt mondtam, hogy meg akarja ölni az itteni alter egóját, csak blöfföltem. Nem kockáztathattam meg egy lehetséges szövetséget köztetek, még a végén kifecsegte volna a tervemet. Valójában ő is a bestiákat akarta megszerezni, de az átok miatt, ami állandóan kizökkenti őt, inkább csak hátrát adott, mint segített. A neve egyébként Jura, valóban furcsa egy alak, de találkoztam egy barátjával, és azt mondta, hogy valami vírus miatt ilyen. Gondolom a rovarpaklis srácra gondolsz. Most csalódott vagyok. Hagytam Jurának, hogy ellenet fordítson. Kihasználta, hogy apám is összezavart a kvázár miatt. Most már ne törd magad ezen. Nyomós okod volt félni a kvázártól, de remélem most már látod, hogy nem kell. A teória a 3 legendás bestiáról igaz. A harmadik is egy másik dimenzióban van, de oda már képtelen voltam elugrani. A túl sok dimenzió ugrás így is túl sok energiát emésztett fel. Szóval, a harmadik bestia lehet a gonoszabbik, amelyiktől a családom is félt. Bele sem merek gondolni, milyen ember lehet az örököse. De nincs más választásom, meg kell találnom és meg kell szereznem tőle, hogy ezzel mindenki vágyát teljesíthessen. A küldetésem elbukott, úgyhogy most te öröklöd. Fogd ezt a paklit. És ha megtaláltad a 3 legendás bestiát, és megteremtetted az új dimenziót, égesd el. És hozd vissza a feláldozott lelkeket. Tisztán kívül. Mi az? Mi a vérfertőzés? Akkor ezért szorította el a karját. És emiatt volt az a furcsa érzés a Dual Disc felől a párbajunk kezdetén. Ezek szerint, ha ezt a párbajt nem én nyerem meg, már halott lennék. Mihez kezdesz ezután? Espegó jó ember volt. Csak rosszá tették. Egy újabb küldetésem lett. Őt is vissza fogom hozni. Egy dimenzióhasadás. Ezen keresztül problémamentesen átjuthatunk hozzájuk.
Kíváncsi lennék, mivel okozták, de mindegy is. A legrosszabb rémálmaikban sem sejthetik, hogy mi vár rájuk. There's no hate, there's no love, only dark skies that hang above. I call your name as I walk